Minnesota Cokato. Egy alig 2700 fős kisváros, az a fajta hely, ahol az emberek nem zárják be az ajtókat, ahol mindenki tudja, hogy ki kinek a fia, és ahol a legnagyobb zajt általában a mezőgazdasági gépek vagy a tehervonatok csapják. Itt a város szélén áll az Advanced Process Technologies, azaz APT gyára. Egy modern üzem, ahol teipari és élelmiszeripari gépeket gyártanak. Rozsdamentes acél, precessziós hegesztés, szigorú biztonsági előírások. November 11-e van, egy kedd reggel, az időjárás hideg, tipikus novemberi reggel. A munkások 6 óra előtt szállingóznak be. A kávé illata keveredik a fém hideg szagával. A műszakváltás rutinja zajlik. A védősisakok felkerülnek, a hegesztő pajzsokat ellenőrzik. Senki nem sejti, hogy ez a reggel más lesz. APT büszke a biztonságra. A falakon ez áll. The safety first. De a biztonsági protokollok a gépekre vonatkoznak. Arra, hogy ne vágd el a kezed. Ne ess el, és ne égesd meg magad. Arra nincs protokoll, ha a veszély nem egy gépből árad, hanem a melletted álló ember szeméből. 6 óra után pár perccel befut egy hívás a Wright megyei sheriff hivatalba. A diszpécser hangja nyugodt, de a bejelentői nem. Jöjjenek azonnal, valaki súlyosan megsérült. A fejét érték az ütések, rengeteg a vér. Amikor a mentők és a rendőrök belépnek a csarnokba, nem egy balesetet látnak. A látvány sokkoló. Egy fiatal lány fekszik a betonon. Mellette egy nehéz ipari kalapács. A csendet csak a gépek zúgása töri meg a távolban. És ott áll ő, a tettes. Nem fut el, nem kiabál, csak áll és nézi a művét. Azt mondják, hogy a gyűlölet nem mindig hangos. Nem mindig kiabálással kezdődik. Nem mindig csapkodással. A legveszélyesebb fajtája a csendes, türelmes. Valaki ott ül a sarokban, figyel téged és vár. 2025. november 11-én, egy keddi reggelen, Cokato városában ez a csend tört meg. De nem vitával, hanem csonttörés hangjaival. Amber Che egy 20 éves tehetséges lány. Épp a jövőjét építette. Nem tudta, hogy hetek óta, vagy talán hónapok óta valaki célkeresztjében van. Nem tudta, hogy ő miközben a hegesztőpisztoly lángjára koncentrál. Valaki a háttérből figyeli. Valaki, aki nem szerelmes belé. Valaki, aki nem akar tőle pénzt. Valaki, aki egyszerűen csak gyűlöli őt. David Bruce DeLong, a kollégája, később azt mondta a rendőröknek: már egy ideje terveztem. Ebben a videóban nem csak a gyilkosságot rekonstruáljuk, azt próbáljuk megérteni, hogyan válik egy munkahelyi nemkedvelés halálos megszállottsággá. Hogyan lehet, hogy a gyilkosod ott áll melletted minden nap, és te észre sem veszed? Amber Che mindössze 20 éves volt, egy houstoni lány, aki imádta a szakmáját. Nem volt átlagos hegesztő. Az oktatói és a társai szerint ő volt a kemény munka és a professzionalizmus. Csillogó szemekkel beszélt a munkájáról és arról a fényes jövőről, amit ez a szakma adhat neki. Amber boldog volt, és ami a legfontosabb, gyanútlan. De ugyanabban a csarnokban ott volt David Bruce DeLong. –40 éves, kétszer annyi idős, mint Amber. A legtöbb munkahelyi konfliktusnak van oka. Egy rossz vicc, egy előléptetés irítsége, egy visszautasított randevú. De itt a nyomozati anyagok szerint semmi ilyesmi nem történt. DeLong fejében azonban valami nagyon sötét folyamat zajlott. A rendőröknek tett vallomása a kulcs a pszichológiájához. Annyit mondott csak, nem kedveltem őt. Ennyi. Nem volt dráma,
csak egy mélységes, indokolatlan ellenszenv. A szakértők ezt fixációnak nevezik, amikor az agy kiválaszt egy céltáblát. DeLong nem hirtelen dübölölt. A saját szavai szerint már egy ideje tervezte, hogy megöli. Képzeljétek el ezt a munkahelyi poklot. Minden nap bemész dolgozni. Ott van Amber, aki végzi a munkáját. És ott van DeLong, aki napokig, hetekig csak nézi őt, és a fejében újra és újra lejátsza a gyilkosságot. A megszállottság így nem a szerelemről szólt, hanem a megsemmisítés vágyáról. November 11-e 6 óra. A műszak éppen hogy csak elkezdődik. A megszállottság ezen a ponton lép át a gondolatból a valóságba. A biztonsági kamerák rögzítették a hátborzongató nyugodtságot, ami DeLongot jellemezte. Ez a legfontosabb bizonyíték arra, hogy ez nem egy pillanatnyi elmezavar volt. DeLong elhagyja a munkállomását, nem roham, hanem odasétál Amber közelébe. A keze ügyébe akad egy nagy ipari kalapács, nem szól hozzá, nem vitatkoznak. DeLong lendít. Az első ütés akkor éri Ambert, amikor még áll. A lány a földre zuhan, vége is lehetne, hiszen a dű levezetése már megtörtént. De a megszállottság nem elégszik meg ennyivel. A videófelvételek tanúsága szerint DeLong miután Amber már a földön feküdt, tehetetlenül még 4 alkalommal sújtott le rá a kalapáccsal. Ez egyfajta overkill, a túlzott erőszak, mindig személyes. Ez a gyűlölet manifestációja. 5 ütés, 5 pecsét a sorsám, amit, mint kiderült, már régóta tervezett. A tett utáni pillanatok talán még ijesztőbbek. DeLong nem omlott össze, nem sírt, nem próbált meg menekülni. A megszállottsága beteljesült, a feszültsége kioldódott. Odalépett egy másik kollégájához, és mintha az időjárásról beszélne, közölte. Megütöttem a kalapácsoddal, ott van a szerszámos ládádnál, meghalt. Amikor a rendőrök kiérkeztek, DeLong incidens nélkül adta meg magát. De a valódi horror a kihallgatószobában bontakozott ki. Amikor megkérdezték, hogy miért tette, nem védekezett azzal, hogy elborult az agyam. Hidegen, tárgyilagosan bevallotta a tervezést. Ez a mondat, már egy ideje terveztem, ez okozza most a legnagyobb jogi felfordulást Minnesotában. Itt állunk egy paradoxon előtt. Adott egy ember, aki beismeri, hogy ő tervezte a gyilkosságot. Adott egy videó, ami mutatja a kivégzésszerű módszerességet. És mégis, az ügyészség kezdetben másodfokú szándékos emberöléssel vádolta meg. De hogyan lehet ez? A jogi csavar az előre megfontoltság bizonyításában rejlik. Bár DeLong azt mondta, hogy eltervezte, a tettei más mutathatnak a védelem szerint. Nem vitt fegyvert, nem lesből támadt egy sikátorban, hanem a munkahelyén, a kamerák előtt. A helyszínen lévő szerszámot használta. A védelem azzal érvelhet, hogy ez csak egy hirtelen impulzus volt. Ha tervezte volna, hozott volna fegyvert. De a válthatóság most november végén stratégiát vált. A vallomás és a kegyetlen többszörös ütés miatt az ügyész jelezte, hogy nagy esküdtszékhez viszik az ügyet, hogy elérjék az elsőfokú előre megfontolt emberölés vágyát. Ha ez sikerül, DeLong soha nem jöhet ki a börtönből. Amber Chad tragédiája arra tanít minket, hogy a gonosz nem mindig racionális. Nincs szükség egy visszautasított szerelemre. Nincs szükség pénzügyi vitára. Néha elég annyi, hogy létezel, és valaki, akinek a lelke sötét, célpontnak jelölhet ki. Ez a munkahelyi erőszak legsúlyosabb 4. típusa, ahol a veszély belülről jön, egy olyan embertől, akivel nap mint nap együtt kávézol. Az APT vezetése szerint biztonságos volt a munkahely. Fizikailag igen, de senki nem látott bele DeLong fejébe. Senki nem vette észre a csendes gyilkos megszállottságot. Ma november 20-án DeLong rács mögött ül $2 millió óvadék mellett.
De ez nem hozza vissza Ambert, akinek az egyetlen bűne az volt, hogy egy megszállott elme útjába került.